Eddig a jövő szomorúan fest. A krízis fogalma az eredeti értelmezésben azonban nem csak kudarcot jelent, hanem esélyt is. Olyan politikára van szükségünk, amely csökkenti a jövedelmek egyenlőtlenségét, de egyszer mint lehetővé teszi a gazdasági növekedést, előmozdítja a hatékonyabb és rugalmasabb munkavállalást, és mindenekelőtt szavatolja a jövedelem biztonságát. Ezért a következő előfeltételekből kell kiindulni. A hagyományos értelemben vett teljes foglalkoztatottság, azaz rendszeres, teljes idejű foglalkoztatottság mindenki számára nem valósítható meg többé. Sőt, figyelemre méltó érvek szólnak amellett, hogy ez nem is kívánatos. Inkább arra kell törekedni, hogy minél több embernek legyen alkalma hasznos tevékenységre, kreativitásra, és arra, hogy hozzá tudjon járulni az egyéni és kollektív jóléthez. Más szóval, a foglalkoztatottság igazi kiterjesztését kell elősegíteni, ez azonban nem válhat öncéllá, mert elkerülhetetlenül az irreális munkahelyek és a workfare elterjedéséhez vezetne. A jövedelemelosztás, a rugalmas munka és a jövedelem biztosítás javítására irányuló, sikerrel kecsegtető stratégiának 3 dolgot kell tartalmaznia. Szociális nyereség elosztást. Garantált alapjövedelmet mindenki számára. És átfogó szakszervezetet. Egy ilyenfajta intézkedés számításba venné azt a tényt, hogy a rugalmas munkapiac nem képes mindenkinek, vagy majdnem mindenkinek elegendő jövedelmet biztosítani. Vagyis ha a kormány vállalja az alapjövedelem biztosítását, ez a jóléti társadalmakban legalábbis hallgatólagosan hosszú időn át amúgy is kötelező volt, elengedhetetlen lenne, hogy függetlenítsék egymástól a munkapiacot és a jövedelmet.